Nagyon nagy szeretettel köszöntünk megint mindenkit az extra adásban, ugye hónap vége van, újra visszatérünk a Balatonparkra, senkit ne zavarjon meg a budapesti háttér, ugye pontosan tudjátok, hogy nem akkor vesszük fel a szövegeket, amikor a körök voltak, de itt vagyunk a fiúkkal és értékelünk, japán autó lesz ezen a héten, mert hogy azt is akartunk az első 10-be forgatni, méghozzá egy igen tuningolt 350Z, azaz Nissan, már is kezdünk. Hedo, az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. János, azt mondtad, te elég sok mindent tudsz erről a kocsiról, volt ez a kocsi kakucson is, sőt a tulaj már többféle autót is hozott, ha jól emlékszem. A hangjából is hallottam, amikor behoztátok akár kakucsra, akár a Balatonra ezt a kocsit, hogy biztosan sok minden szélve benne. Kicsit mesélj és mutasd be nekünk ezt a kocsit, légy szíves. Igen, az Antti ugye az egyik ilyen Z-klub elnök, vagy ő alapította az egyik ilyen Z-klubot, és hát egy eléggé erősen japán beállítottságú emberke. Annó ugye hozta már ezt az autót, de sok évvel ezelőtt, és nem sokkal azt hiszem a BPC előtt egyszer összefutottunk vele valahol, és akkor is mondta, hogy akkor még ha lehetne az autójával menjünk, és akkor mondtam, hogy tök jó lenne a Balatonra, úgyhogy mikor kiderült, hogy mehetünk, meg mikor lesz, akkor Adinak mondtam, hogy kérdezze már meg Antit, mert hogy ő nagyon ajánlotta, és tudtam, hogy ő ugye pályázásra építette, tehát ilyen szempontból is egy érdekes autó. Ugye ezt még annó azt hiszem 16-ba vette, és egy évig ment rendes track csomagos 350Z-ként, tehát full utcéként, aztán azt hiszem 19-ben megsütött a nap, és akkor track day autóvá kezdett átalakulni. Maga a motor egyébként sok mindenben nem változott, és ez majd szerintem a Csabinak is az egyik legnagyobb hiányosság lesz, mert a futómű és a fék képességeihez képest furcsa, hogy előre úgy annyira már nem megy. Lehet, hogy már nem is túl acélos ez a motor. Azt hiszem kipufogó leumlő van, tehát azért van ilyen nagyon jó meg a kipufogó rendszer cserélve, de a futóműben viszont minden tejn futómű van, ugye a szilentek cserélve vannak, tehát minden gyakorlatilag ki van cserélve. És ugye race, ilyen kovácsolt felni, ami nagyon jól néz ki, onnan tudom, mert nekünk race felni van a kupás Mazdán, és eleve azért nagyon könnyű felni, meg ugye a Yokohama Advan AD08 RS volt rajta, azt hiszem. Szóval semi-slick, ez majd ugye akkor számít, hogy ki megy vele először. Szóval egy nagyon jó ilyen pályanapos autónak épült, szerintem úgy nagyjából stimmelt is, és ugye érdekes lesz az összehasonlítás, hogy egy lassú pályán, meg egy gyors pályán még tud ez az autó. Csabi, most, hogy már egy éves a pálya, hiszen amikor éppen most vagyunk és felvesszük már akkor is időben, amikor meg lemegy, még egy hónappal arrébb vagyunk. Ugye 23 májusában nyílt meg a pálya, milyen tapasztalatok vannak eddig, milyenek voltak a versenyek, mennyire szeretik a pályát? Alapvetően mozgalmas év volt, a 23 is szerencsére jól sikerült, elég sokféle rendezvény volt, több céges rendezvény, kisebb-nagyobb ilyen pályanapok, különböző egyéb programok, amik sokan ti is ott voltatok, meg tavaly is már egy ilyen próbaversenyt tartottunk, egy ilyen szezonzáró, ilyen verseny hétvégét, de azt még inkább csak a sportszakmai személyzetnek a gyakorlása véget, de idén már volt egy nagy nemzetközi verseny hétvégénk is, ugye a szezonnyitó zónaverseny, úgyhogy folyamatosan a Laptime kupa, ugye mi más. Merjük kimondani. Merjük itt, ez elmegy szerintem. Itt nem számít reklámnak. Itt nem. És szerintem ez mind nagyon-nagyon hasznos tapasztalat volt, és alapvetően sikeresen zajlott. Nyilvánvalóan minden új rendszernek be kell állnia, be kell gyakorolnia, de hát rengeteget gyakoroltak a rescue-sok, rengeteget gyakoroltak a sportbírók, tehát hogy azt gondolom nem volt hiány ilyen lehetőségekbe, de szerencsére a vevők, megrendelők, partnerek megelégedésére szolgált minden rendezvény, úgyhogy optimistán nézünk előre, és bízom benne, hogy ugyanezzel a lendülettel megy majd tovább így a pálya. Szuper, na hát akkor amire Jani utalt, hogy ki megy először nézzük meg Csabi körét.
Mondom az időeredményt, nem, először mondom a kilométer per órát, bár az ki is volt ugye írva a nézőknek, 188 km per óra volt a csúcssebesség, ugye erre utalt Jani a felvezetőn is, hogy talán a tempó volt a legkevesebb, viszont nagyon menő a kör, hát nagyon menő a hangja. Az, hogy drifteltél az egyes kanyarban, nekem az is nagyon tetszik, tehát látszik, hogy mennyit dolgoztál, és látszik azért a kéziváltós autón, hogy azért ezt még kell vezetni. Viszont a 188 km per óra és az 1.49-139 az meg sajnos egyelőre egy másik liga, mint az eddigi autók. Igen, ez egy ilyen hardcore autó, tehát ezt azért úgy vezetni kell, az biztos. Tehát ehhez képest az ilyen modern kori autó, vagy a legújabb ilyen sportos autók, azok játszik könnyedséggel vezethetőek. Ez azért hogy tényleg egy ilyen nagyon fiús, maszkulin autó, ha úgy tetszik. Mit értek ez alatt? Az, hogy a kormányzása és a váltása, minden olyan darabos, küzdeni kell vele, minden működik, meg minden, meg abszolút élvezhető. Tehát alapvetően egy nagyon élvezetesen vezethető autó, de ez az autó, amiben azért úgy megizzadsz, ha gyorsan akarsz menni. Tehát... Bocsánat, ha a kakucsot és ezt, mert ugye mentetek, jó, nyilván régen, de mentetek mindkét pályán vele, összehasonlítod, ugye mindenki azt várná, hogy ez is egy nagyon komoly sportautó, pályára van építve, és egy ilyen nagy pályára mégis úgy tűnik, hogy kevés, mert hogy gyenge. Igen, a teljesítménye az egyértelműen látszik az egyenesbeli sebességeknél, hogy elmarad. A fokozat, a váltás is nekem nagyon hosszúak a fokozatok, tehát ez a kettő azért össze is függ valamilyen szinten, látszik, hogy nagyon sokszor 2-est kell használni, 3-as, 4-es, 5-ös az éppen, hogy kell, de hogy nem forog olyan gyorsan le a fokozata, hogy annak kéne, persze ez teljesítmény is, sokat kell váltani, ott azért elmegy az idő. Én, hogy először mentem, még nem volt olyan a tapadás, ami egyébként nagyon élvezetes volt, mert lehetett tényleg csúszkálni vele, és a nagy teljesítmény hiányának ellenére azért tényleg egy nagyon jó mókás autózás volt, de hát azt tudtam, hogy akkor ez véletlenül nem lesz valami villámsebes. Szóval élveztem. Nem feltétlen baj az, hogy nem erősebb, értem ez alatt, hogy nem azt akarom mondani, hogy csak az az autó élvezhető, ami 500 plusz lóerős, mert egyáltalán nem így van. Tehát ugye van olyan autó, ami simán menne 200 fölött, attól függetlenül még nem olyan jó vezetni. Ezt úgy, mint hogy vezetni és gyakorolni, és tényleg mint vezetési élmény, azért szerintem tök jó volt, annak ellenére, hogy nem ez a leggyorsabb az egyenesbe. Az, hogy milyen terhelések érik a pilótát meg az autót egy-egy ilyen körön, annak nagyon jó példája az, hogy a 6-os kanyarból, ugye a nyújtottba jött ki pont a 3-ból a 4. váltásod, és meg is akadtál, hiszen ugye a kaszni csavarodik annyira, ezt is szerintem nem minden néző tudja, hogy ilyen helyzetben beletalálni a kulisszába, az nem olyan könnyű. Hát igen, meg autója válogatja is. Ugye amikor ilyen oldalirányú erők vannak egy kanyarba, akkor az egész autó karosszériája csavarodik, pláne egy ilyen keményebb futóművű autónál a karosszériának még nagyobb a terheltsége. És például a váltó felfogatás sem mindegy, hogy milyen, mert van olyan autó, amiben nagyon megcsavarodik például akár a váltóház, és akkor a síkok picit el tudnak mozdulni, van amelyikben meg nagyon jól izolálva van ilyen szempontból, és tűpontosan ugyanott van a váltó kiosztása és a kulissza. Plusz ugye azt se felejtsük el, hogy ugye magára az emberre is hat egy oldalirányú erő, és akkor ami máskor előről hátrahúzás, akkor ösztönösen ilyet rengeteget láttunk a pályafutásunk során a versenypályán, hogy egy kanyarba történő 3-ból 4-be, az sokszor 3-ból 2-be, és utána meg a hajtóka így. Igen, és a motor a 14 ezres fordulatot nem mindig szereti, úgyhogy észnél is kell lenni. Szóval azért mondom, hogy ez azért egy olyan autó, amit vezetni kell, és nem mindig találsz egyből bele, mert a váltó is olyan volt, ami nagyon exakt, nagyon pontos, de nagyon határozott kezelést igényel, nem ilyen kis vaj, könnyű kis pilicka. Szóval azért mondom, hogy ez egy olyan fiús autó. Na akkor megnézzük, hogy mennyit számított a melegedése a guminak, és nézzük Jani körét. Progame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól.
A végsebesség nem óriás különbségű, mert Csabi 188-hoz képest te 190-nel tudtál venni, viszont a köridő az azért nagyon más. Mert 1.47.852 lett ugye Csabi 49-139-ére, tehát az egy ilyen 1,3, majdnem 1,4 másodperccel jobb, és konstansan minden szektorban jobb. Tehát, hogy látszik az, hogy azért a fölmelegedő gumi az sokat segít. Nyilván a te körödben is vettem észre érdekességeket, de először zanzásítva milyen volt maga az élmény neked? Szerintem ugye én már nagyon sokszor elmondtam, hogy nagyon szeretem ezeket a klasszikus vezetési élményt okozó autókat, hogy nekem ez egy nagyon jó élmény volt. Tényleg igazából, ahogy visszakanyarodsz a 10-es kanyarba, és akkor azt a hosszú egyenes, majd az ív, ott unod el magad, hogy de jó lenne, ha még mennél egy kicsit. Odáig az összes többi egyenes olyan, hogy úgy pont a negyediket végigforogja, és akkor úgy, amikor beváltod az ötödiket, akkor érződik nagyon, hogy elfogy az erő. Tényleg az van, hogy ugye mivel ez igazából nem egy ilyen kőkemény sportkocsinak, bár most tudom, egy csomó Z-tulaj megkövez, épült, ugye sokkal hosszabb az 5. meg a 6., mint ami a teljesítményéhez illene. És emiatt ugye tényleg az van, hogy minden fokozat kicsit el van tolódva, ez is gyengít ugye az összhatáson. De maga a vezetni szerintem meg tényleg az a régi, ugye a 993-as Porsche-t is imádtam vezetni, mert az dolgoznod kell vele, nem úgy van, hogy minden úgy adja magát, meg nyomogatod, hogy melyik program legyen, és akkor majd a kocsi megold helyetted mindent. Itt tényleg vezetni kell. Az első 2 kanyarban szerintem látszik a felvételen, és kb. Kitapasztaltam, hogy hol van az a csúszás határ. Igen, ott annyi van, hogy Csabinak nagyon elúszott, te meg látszik, hogy tornázol vele, és folyamatosan. Ugye én szoktam ilyenekbe, főleg a 2-es kanyar, olyan típusú kanyarjában szoktam direkt belemenni egy kicsit úgy, hogy ússzon el a hát, hogy megérezzem, hogy lehet megmozdítani. És ha megvan, és akkor onnan meg a kigyorsítás meg stimmelt, és onnantól szerintem meg sem otszant az egész. Tehát látszott, hogy ahogy megjött a tapadás, sinautósan működött. Tényleg az van, hogy most már egy kicsi plusz 50-100 lóerő is még jöhetett volna ahhoz a tapadáshoz, ami nekem volt. Tehát, hogy szerintem marha jó autó lett, tényleg valószínűleg nem ilyen típusú pályára. Tehát azért mondjuk el azt is, hogy a Balatonpark egy nagyon gyors pálya, tehát nagyon gyors egyenesekkel, a Hungaroringen szerintem arányosan kevésbé lenne lassú ez a kocsi. És minden, ami meg ez alatt van, a Kakucsra már persze nagyon jó, de hogy minden, ami lassabb, azokra a pályákra egyre jobb lenne. A futóműben nagyon jó, pontosan lehetett vezetni, nekem ez is tetszett, tehát hogy érződött, hogy azért ott mindenki lett cserélve. Tényleg az, hogy nagyon hosszak voltak a fokozatok, és persze szép a hangja, de jobban örültem volna, hamarabb elpörög minden fokozat, és akkor váltogatni kell. Úgyhogy összességében nagyon rendben volt, szerintem a féke is teljesen rendben volt. Maga a hatás nekem nagyon bejött, meg az, hogy az első ilyen autó, jó, a Porsche volt az első, amiben fogott az ülés, tehát nem az van például a Mercibe, néha úgy pészkelődtem, hogy a helyemen maradjak, ez meg tényleg belültél, és gyakorlatilag érezted, hogy az autó mit csinál, úgyhogy szerintem egy zseniális kis autó épült, valóban egy ilyen típusú pályára a motorerőben azért lenne még hova. 2 apróságot vettem észre, ahol Csabi szenvedett a 3-ból 4-be, ott te előtte a 6-osnak az elején egy sorshiftel váltottad még a harmadikat, hogy nem forgattad le, azt talán menekülésként pont ezért, hogy ne kerüljél rossz helyzetbe? Hát lehet, ez még régi, ugye Vagy csak méne 3000 átlát, mint a taxisok. Nyomatékból elmegy. Ugye a régi Clio-kopás megszokás, ugye Clio, amiről beszélt BZ, a Clio-kopában ez rendszeres volt, hogy az emberek elváltották magukat. Mondjuk ott tényleg ez egy régi sztori, valaki egyszer kérdezte, hogy kell menni a Clio-val, és hogy mindenki mondta, hogy ne válts a Hungaroringen a 3-as kanyarban, ne válts 4-est. De miért nem érne? És akkor pont előszedtük, ott volt a belsőm, és hogy ott a 2-esben jössz ki a 2-es kanyarból, utána 3, és akkor valahol a 3-as kanyar vége fele rá lehet húzni a 4-es, de közben így vándoroltak arra nekem, az én autómban a belsőben látszott, és mondtam, ezért ne válts 4-est, mert találd el, hogy nem találod el úgyse. Igen. És mondom, jó. Tehát, hogy egyébként ebben szerintem nem vándorolt annyira, de mivel nagyon erősen kellett húznia, ugye azt is kitapasztalod az első egyenesben, hogy amikor kigyorsítasz, hogy azt, tehát mindenhez olyan erő kell, akár régi a Testarossában volt ilyen, azt is nézzétek meg, a garázsba teszteltük, hogy ugye nagyon erőből kellett minden fokozatot váltani, ez itt megmaradt. Ezért úgy gondoltam, hogy kanyarban még úgy, hogy sodróc is, meg minden, hogy erőből behúzni a jó helyre, azt jobb inkább letudni még a egyenes részen. Tehát igazából tényleg ez, hogy kicsit nehézkes a váltás is, de én ennek általában örülök, mert
érződik, hogy te csinálsz mindent, nem egy elektronika helyettet pakolgat marha gyorsan, és akkor eldöntheted, hogy te húzogatod a fülöket, vagy benyomod, hogy es. Tehát, hogy... Azért mindketten elmondták, hogy szeretik a fáj, meg nehéz, tehát ez tök jó. Ez a konklúzió a mai műsorban nagyon Nem, csak egy ilyen típusú autóban, hogy mondjam, tehát hogy lehet, hogy a másikkal 5 másodperccel gyorsabban körbeértünk, de én ettől az autóból több élményt kaptam ezen ott az egy kör alatt. Tehát, hogy így, ez más. És, hát de miért ugye a Kakucson is sokszor az jön le, hogy a legjobb élményautó az mondjuk egy MX-5 vagy valami ilyen kicsi, nem azért, mert 700 lóerő, hanem az, ami ilyen kis játékos, vicces. Úgyhogy annyi, hogy ehhez kell erőnlét, meg tényleg. Igen. Kell gyúrni. Nagyon szépen köszönöm, nektek is, hogy itt voltatok, jövő héten akkor Kakucs, aztán egy hónap múlva, a hónap végén érkezünk az újabb Balatonpark résszel, addig is kövessétek a csatornát, Insta, Facebook, YouTube, mindenhol ott vagyunk, jövő héten Kakucs, találkozunk, sziasztok! Üdv mindenkinek, sziasztok! Ahogy láthatjátok, megint egy autós adás van, 2 tervezett János, de miután ez 750 lóerő, ezért gyakorlatilag összeadódott, úgyhogy tömegbe is, meg Newtonba is az 1000-rel. XM Red Label. Progame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Támogatónk a sportruházat és a küzdősportok szakértője, a BP Fight. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo, az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.